Majdnem minden helyszínen, ahova jó magam megérkezem, megemlékezésekre, mártír istentiszteletekre, a helyi diákok, a helyi városi kultúrelit, aki ezt a szívén viseli, földolgozza és mindig elmondja a helyi veszteségeket, azt a rengeteg kincset és építést, amit a zsidóság 44-ig letett az asztalra, és annak a településnek, így Bajának a jólétéhez és dicsőségéhez hozzátett. Én ugye ezek után, miután megkapom a szót, nekem valami másról kell beszélnem, ami ezen túlmutat, vagy elgondolkodtat, és ez nem is lesz idén túlságosan nehéz, hiszen a tavalyi bajai megemlékezés óta igen sok benyomás ért. Pozitív és negatív is. Ezekről szeretném beszélni. Amikor valaki, ugye sokan feldolgozták a második világháború filmek formájában, de talán a leghíresebb háborús filmek, azok általában a szovjet vagy amerikai filmek voltak, ugye őket legtöbben láttunk. Mind a két filmtípusban nagy veszteségek és nagy áldozatok árán, de ugye a jó győz. Mindenki persze, minden birodalom a saját szája szerint csavarja a történetet, de hősiesség és a jóság győzedelmeskedik a gonoszság és a sötétség felett. Minden amerikai filmek és más filmek is, ami ugye a győztes oldal fogalmaz meg, ez az üzenete. Európában a gonoszt legyőzték. De ha a statisztikákat megnézem, akkor ezt mindenki elénekelheti így, csak a zsidóság nem. Mi vesztettünk, Európa elvesztett minket. Majd 12 millió zsidó élt itt a háború elején, 6 millióval kevesebben lettünk a háború végére, viszont mára kevesebb, mint 1 millió vagyunk. Több mint 10 millió zsidót vesztett Európa a második világháború óta. Úgyhogy amikor a zsidóság arra gondol, hogy Hitlernek a terve, hogy zsidómentesíti Európát, sikerült-e, hát azt nem lehet mondani, hogy nem olyan sikerült volna neki. És nyilvánvalóan az a másik 4-5 millió ember, aki utána ment el, az szintén egy bizonyos hangulatnak, a második világháború nem helyes feldolgozásának is köszönhető. És ezek a benyomások, amik szintén bennem tovább éltek ebben az évben is, hát tapasztaltam egy mást, és erről szeretnénk most még részletesebben beszélni. Először visszamegyünk 46-ba, amikor Európában az elhurcoltak, a szolgamunkára, rabszolgamunkára elvitt zsidók tömegei, ugyanúgy, mint 46-ban keletről elmenekült náci kollaboránsok százezrei, vallási és egyéb szintén lazábban kooperáló egyének szintén százezrei, úgynevezett DP camp, Displaced Person campben tengették életüket, több mint 1 millió ember, nem volt hova menniük. 46-ban 4 millió zsidónál is több zsidó próbált hazamenni, vagy aki meg se próbált, de nagyon sokan megpróbáltak hazamenni, de nagyon sok helyen a Kummandaras zsidóhoz hasonló pogrom, vagy a Lengyelországihoz hasonló pogrom fogadta őket, vagy olyan, hogy ne gyertek vissza, vagy még rosszabb, többen jöttek vissza, mint tányat elvittek. Úgyhogy van, aki meg se próbálta a hazajövetelt, ott maradt a táborokban, vagy pedig visszafordult a volt otthonából, és Németország, Ausztria területén a volt táboraikba, és azok köré voltak becsoportosítva, csak most nem náci őrök álltak, hanem angol vagy amerikai katonák álltak felettük őrt, vagy őrizték azt a bizonyos objektumot, ahol ők laktak. Létrehoztak egy olyan szervezetet, amelyek az volt a neve, hogy IRO, ugye International Refugee Organization. Ez a britek és az amerikai csinálták meg, hogy új hazát találjanak ezeknek a
személyeknek, akikre nem volt szükség, vagy féltek hazamenni. Féltek, mert kollaboránsok voltak, féltek, mert bármi más olyan ideológiáik miatt, ami nem feltétlenül volt megfelelő az ott kialakuló rendszernek, félnivalójuk volt, ezért várták az új állampolgárságokat. Ez a szervezet 40 országból toborzott kormányokat, akik megvizsgálták, föltérképezték az emberállományt, hogy alkalmazzák őket. Mindenhol emberhiány volt, mindenhol munkáskézre volt szükség, háború miatt is, és hát fellendülő újraépítkezés miatt. És az lett az eredmény ennek, ez nem statisztika, nem teória, ez megtörtént adatok, hogy első körben a 40 kormány, miután megvizsgálta ezeket a személyeket, majd még több mint millió ember személyt, először elvitték a balti, náci kollaboráns, szőke, jól táplált egyeneket, nekik lett új hazájuk. Második körben elvitték a lengyel, katolikus és egyéb olyanokat, akik nem akartak szintén visszamenni azokra a területekre, amire menekültek, és a több mint 4 millió zsidó nem kellett senkinek. 40 kormány mondta azt a második világháború után. Dolgos kéz ide, szorgalmas új állampolgárok oda, ők nem kellenek. A Haganah, amelyik ugye Izrael földje megalakult az izraeli védelmi erőknek a alapjának, a negyedét képezték ezek a menekültek, akik nem kellettek senkinek. Úgy is vehetjük, hogy ez a fajta esemény, amit ma zajlik a Közel-Keleten, az még mindig ennek a dominónak a következő és következő hullámai. Más formában Európa zsidó elnökteledése és a zsidóság más konfliktusai még mindig annak a 45-ös, 46-os eredménynek az eredményei, amik máshol történnek, más kontinensen. És hogy ez mennyire itt él velünk, ez a fajta hullám, a kiüresedésnek és az eltávozásnak és a zsidóság Európába való szíves látásának, vagy helyes látásának módja, amit itt oly szépen és nagyon sok vidéki városban megtesznek egy szűk kicsi, én azt mondom, hogy szellemi elit, aki ezt a szívén viseli. 2 példát mondanék, szintén ebben az évben ért. Nem sokkal október 7-i események után, amikor pánik hangulat lett urrá, hiszen a zsidó közösséget a második világháború óta ehhez hasonló vérveszteség nem érte egy nap alatt. A magyar elit, egy országgyűlési képviselő, különben szívesen kimondom a nevét, hiszen elvileg egy olyan pártnak a barátja, akik ugye Izraelnek nagy barátjának tartják magukat, Kósa Lajos, volt képes azt mondani a tévében, hogy Izrael azért kell győznie, és azért kell támogatni Izraelt, ha Izrael baja történne, és netán összeroppanna, akkor 300-400 ezer zsidó jönne ide. És elvileg ez a kormány a legnagyobb barátja Izraelnek és a zsidó népnek. De hirtelen ugyanazt a hangot hallja vissza az ember, mint amit 46-ban a kormány részéről, amikor nem kellett. Az a 250 000 ember 40 kormánynak. A Visegrádi négyek, Izrael új barátai, a zsidó nép új barátai, egy másik országban szintén jártam, Magyarországon élek, de Lengyelországban is volt szövetségem kimenni a 8. évforduló miatt egy zarándokútra, Auschwitzba, Európa legnagyobb temetőjébe, és Krakóban, mellette lévő városban, abban az országban, és annak a földrajzi térben, ahol a leginkább ordít Európa bűne, Európa legnagyobb bűne, a keresztény civilizáció egyik legnagyobb bűne, abban a városban, amelyik évente nem tudom hány millió turistát vagy emlékezőt fogad csak az Auschwitz miatt, a városnak a zsidó negyedén, kulturális zsidó negyedén kívül, benne a belvárosban, a főtéren, a Merik utcákban, a Szuvenír utcákban, a ilyen festőműhelyekben és máshol semmilyen másik zsidó alak nem jelenik meg, csak haszid, szinte már ilyen karikatúraszerű, fekete-fehér ruhába öltözött, kalapos, kaftános, pajászos zsidó szakállal, aki vagy hegedűt fog kezébe, az kevesebb mértékben van itt, néha könyvet, de legtöbb esetben
aranytallért vagy pénzes zsákot. Ezek Európában a zsidóság és az Izrael legnagyobb barátai. Mondva egyik prominensét a kormánynak, illetve a lengyel kirakat, mert Lengyelországnak a kirakata főleg a Auschwitz és a Európa bűnére való megemlékezés legfontosabb kirakata. És ott ez az emlékezett politika. Ezért tovább. És ezért van az, hogy a maradék 5 millióból, ami megmaradt a háború után, nincsen már 800 000, kb. 800 000 zsidó Európában. És ez a szám tovább fogy. Amikor itt járok Baján, amikor Bonyhádon járunk, amikor Sárbogárdon járok, ezek általában az én helyén, ahol engem küldenek. Lelkes diákok, a helyi könyvtáros, a helyi plébános, a helyi hitgyülekezet vezetője, a református lelkész, pár hívő, egy-két más filozófiával, de mégis a zsidóságot pártoló, az emlékeket pártoló, az egészséges emlékezett politikát pártoló, ateista, szekuláris ember az, aki ezt gondozza, de a nagy többségnél, nem tudom, általában nyilván közöny van, vagy nem törődömség, majd persze ugye azzal fenyeget, hogy esetleg dolgok megismétlődhetnek, hiszen ha nem tudunk, akkor védekezésre tudunk erre, mert akkor nem vagyunk immunizálva. De igazán zsidó hozzátartozó, zsidó leszármazott nincsen. 1, 2, 50, 60-as éveiben járó bácsi-néni házaspár, aztán a gyerekeik nem úgy Pestre költöztek, már rég Izraelben vagy Amerikában élnek. Vagy zsáhagyták Európát, ami azt jelenti, hogy ezt a statisztikát tovább erősítik. Ami egy másik filmélményemhez vezet el engem, méghozzá a Jobb lázadásához, ami talán az egyik legjobb holokausztról szóló film, magyar film, de a nemzetközi szinten is talán az egyik legjobb, legszimpatikusabb, legszimbolikusabb film, amiben ugye sejtve a háborút, egy idősödő, gyermek nélküli házaspár örökbe fogad egy magyar szőke kisfiút, aki meg fogja úszni, aki túléli, remélhetőleg túléli, mert nem érintett, viszont ráhagyják mindenüket. Én a vidéki zsidóság, és általában az európai zsidóság csak ez vontatottabb és lassabb kimenetelű elmúlása okán arra hívok el mindenkit, hogy legyenek az örökbefogadott gyermekeink, és valószínűleg zsidóság 100 évvel nem lesz Európában már, legfeljebb egy-két nagyvárosban. Ott is valószínű védőfalak mögött. De vigyék tovább a mi igazunkat, a mi emlékünket, azt a 2000 éves múltat, ami nélkül Európa talán nem másképp fejlődött volna, ami finoman fogalmazva. És hát legyenek a mi utódaink, örökbefogadott utódaink, és emlékeztessenek mindenkit arra, hogy nagyon nagy baj történhet, hogy a rosszat jónak, és a jót rossznak mondjuk. Köszönöm, hogy meghallgattak.